Megemlékeztek a Honsz nagykanizsai hadigondozottak klubjának tagjai a külföldön elesett magyar katonákról halottak napján. A szervezet képviselői a Tripammer utcai temetőben található kopjafánál hajtottak fejet. A hadijárvákat magába foglaló szervezet tagjai évről évre összegyűlnek a sírkert emlékhelyénél, hogy szüleik előtt lerólják kegyeletüket. Gerencsér József, a nagykanizsai elnök stábunknak elmondta, hogy többen a mai napig nem tudják, hogy hozzátartozóik hol nyugszanak, ahhoz pedig nincs elég pénzük, hogy a sírhelyeiket felkutassák. Nagyon sok helyen nem tudják, hogy hol vannak eltemetve katonák, emberek. Mert ugye az volt a helyzet, hogy a tömegsírokat megtalálták. De tulajdonképpen a háború következtében meghaltak emberek falvakba, falvak környékén, akiket ugyan eltemettek az ottani lakók, hogy ne legyen probléma, de viszont a dögcédulát, magyarul mondva a katonai jelzési alumíniumot, azt ugye nem vették le róla. A megemlékezésen beszédet mondott Balogh László is. Nagykanizsa polgármestere hangsúlyozta, a jelenlegi háború sújtotta időszakban különösen fontos megemlékezni azokról, akik a haza védelmében idegen földön áldozták életüket. Ilyenkor szimbolikusan nem csak a doni hősök előtt hajthatunk fejet, és tehetjük rendbe azt a gondolatot is, hogy most igenis hősnek lehet nevezni minden ártatlan áldozatot. Függetlenül attól, hogy hódító vagy honvédő háborúban vett részt, aki háborúban esett el, az kötelességét teljesítve tette ezt, és ez a tette, ez minden időkben odafigyelést, főhajtást és méltó emlékezést igényel. A megemlékezés a szervezők, a Honvéd Hagyományőrző Egyesület és Nagykanizsa önkormányzata koszorújának elhelyezésével zárult.